Hogyan képzeld el, mit lát egy látássérült? Nem is olyan könnyű ez, mint ahogy elsőre gondolnánk, mert még a látóknak is nehéz szavakba önteni, mi is, amit látnak, hát még olyanoknak, akik éppen azt nem tudják leírni, mi az, amit nem látnak. Itt is a mesterséges intelligenciát hívtuk segítségül nektek, hogy megpróbáljuk megmutatni a mi világunkat. Elsőre nézzétek meg ezt a képet. Egy strandot ábrázol, szép színekkel, éles képként. Persze, ha a szemed már nem jó, ezt most is torzítva látod, és csak igen kevesen fogják tudni a kép teljes valóságát észlelni. Most ezt a képet fogjuk pár betegségnek megfelelően torzítani, ahogy elképzeljük, mit is lát egy látássérült. Nem pont ezt látja, csak valami ilyesmit. Ráadásul ezekből néha egyszerre több is jelentkezik, és egyben kellene őket elképzelni. De talán mindegy is. Ahhoz, hogy elképzeld, ezek is jók lesznek. Nézzük az elsőt, a retina sérülését, például az idegsejtek elhalását. Ekkor szinte minden homályossá válik, de ez a homály már nem javítható szemüveggel, mint például a rövidlátásnál. Ez inkább olyan, mintha egy igen régi, ráadásul homályos lencséjű fényképezőgéppel fotóznál. Hiába javítod a szuperprogramokkal, a gyenge fényképből soha se lesz valódi kép. Igen sokakat érint, főleg öregkorban a makula degeneráció, ezt talán idősebb rokonaitoktól gyakrabban hallhatjátok. Egyszerűen elöregszik a szem, és szépen lassan tűnik el a látás. Először még csak a szélek lesznek homályosak, később minden más, és nem segít már az erős szemüveg, vagy a nagyító sem. Pici jó hír, hogy bár gyógyítani nem lehet, de lassítani igen. Igen fontos a vitamindús táplálkozás, a vitaminok például, ami erősen lassítja a romlást. A perifériás látásvesztés. Ezt több betegség is okozhatja, de szinte mindig a retina, vagyis az érzékelő felület hibája. Itt történik a sérülés, vagy a károsodás. A látótér szélei eltűnnek, vagy homályba vesznek. Mintha egy csőben néznél a világra, de ennek a csőnek sokszor nem látod a határait. Éppen ez a nehéz benne. Vannak részek, ha más betegség nincs, ami akár éles is lehet, míg sokszor minden más homályba borul. Sajnos ennek a betegségnek általában nincs gyógymódja. Gyakori problémák a hályogok. Két fajtája ismert. A könnyebb eset a szürke hályog, amikor a szaruhártya öregedik el. Ez a szerencsésebb, mert ezt ma már műtéttel tudják gyógyítani, kicserélik a hártyát, és néha még jobb lesz a látás, mint újkorában. A képen azonban a veszélyes és nem gyógyítható zöld hályog van. Ez egy lassan kialakuló betegség, és a legveszélyesebb benne, hogy sokáig semmiféle tünete nincs. Aztán, mint derült égből a villámcsapás, ott a baj, ami ráadásul teljes vakságig romolhat. Ez az a betegség, ami rávilágít arra, hogy a rendszeres szűrővizsgálatok fontosak, mert csak korai szakaszban gyógyítható, illetve lassítható a romlás. Egy másik ismert betegség, a farkas vagy éjszakai vakság. A fényérzékelő pálcikák elhalása okozza leggyakrabban, illetve ezek sérülése. A lényege, hogy alkonyat után drámaian romlik a látás, mert egyszerűen a kevés fényérzékelő pálcika nem képes a viszonylag kevés fényt érzékelni, mintha napszemüvegben járnál éjszaka is. A cukorbetegség a szemre is igen veszélyes, és igen sok más problémát is okoz. Kell-e ennél nyomósabb ok, hogy komolyan vegyük? A betegség során elkezdenek eltűnni a látóterünk kis foltjai. Tudjátok, mi az igazán félelmetes ebben? Hogy az agyad ezeket a hibákat először javítja, és kipótolja a képet azzal, amit ő gondol.
Te meg nem veszed észre a bajt, csak amikor már késő lehet. Ahogy romlik a betegség, úgy nőnek a foltok, és végül akár a teljes vakságig is elvezet. Ha már kialakult, nem lehet gyógyítani sajnos, ezért a cukorbetegséget kell elkerülni, illetve minél gyorsabban kezelni. Vannak olyan betegségek, amelyek a szemideg gyulladásával járnak. Ezen a képen egy ilyen gyulladt ideg miatt kialakult torz képet láttok. Van, ami végleges, és van, ami a gyulladást okozó betegség kezelésével gyógyítható. Inkább a ritkább betegségek közé tartozik, de nem szabad elhanyagolni. Végezetül a centrális látótér kiesést szeretném bemutatni. Képzeld el, hogy egyszer csak a látások közepén elkezd homályosodni a kép. Csak ott, és először csak kicsit. Aztán ez a homályos rész nő, egy idő után már nem csak homályos, hanem el is tűnik. És a folt csak nő és nő. Sajnos nincs rá gyógymód, és igen gyakran genetikai okai vannak, vagyis sajnos öröklődhet. Tudom, a képek elkeserítőek, de van azért jó hírem is. Helyes táplálkozással, szemed védelmével, erős fénytől való tartózkodással, vitaminokkal, stb. A szemed állapota akár igen sokáig is jól karban tartható. És ki tudja, ahogy rohamosan fejlődik a tudomány, lehet, hogy a most felsorolt betegségek már mire oda kerülnétek, gyógyíthatóak lesznek. Éppen ezért tanuljatok, hátha éppen közületek kerül ki az a tudós orvos, aki valódi segítséget, igazi megoldást tud adni a hozzánk hasonlóaknak.